Sziasztok! Szeretettel köszöntelek a csatornámon, Beregszászi nyúltenyésztő vagyok. És köszönöm, hogy itt vagy, és köszönöm külön nektek, akik eddig nézték a videóimat és követőkké váltak, tehát feliratkoztak a csatornámra, ugyanis elértük a 2500 követőtábort, aminek nagyon-nagyon örülök, és én úgy gondolom, hogy Magyarországon ebben a témában 2500 ember, hogy nézze a videóimat, ez egy hatalmas dolog. És meg is lepődtem ezen, hogy bár most lelassult a feliratkozóknak az aránya, de nem gondoltam volna, hogy tényleg ennyi sok pozitív kommentet fogok majd visszakapni tőletek, úgyhogy nagyon szépen köszönöm. Hát, ha még új vagy a csatornámon, tudnod kell rólam, hogy 2007 óta tartok nyulakat, és 2015 óta tenyésztem is őket. Hogy mi a kettő közt a különbség, azt szerintem nézd meg a videóimat, és nagyon könnyen rá fogsz majd jönni. Gondolkoztam azon, hogy mi legyen a mai videónak a témája, aztán eszembe jutott, hogy adott a téma, hiszen jön a zöldségszezon. Nagyon sokan vagytok, akik ugye háztáji ingatlanokban éltek, tehát van háztáji gyümölcsös, vagy háztáji kis kertek, ahol megtermeltek magatoknak egy-két dolgot. Éppen ezért így adottak olyan zöldségek, amelyeket folyamatosan szoktunk etetni a nyulakkal. Most én kifejezetten arra szeretném felhívni a figyelmeteket, hogy mik azok a zöldségek, amit nem szabad adni, tehát tilos adni a nyulaknak, mi az, amit egy picit megengedett óvatosan, mert elég komoly problémát okoz és komoly elhullásokat is. De minden esetben, mielőtt megkezdem a zöldségekre való kitérést, két gabonaféléről szeretnék egy pár szót ejteni, amit már többször visszakérdeztetek, és többször láttam saját környezetemben is, hogy nagyon rosszul használják etetésre. Az egyik a búza, a másik pedig a kukorica, tehát a tengeri. Érdekes módon hiába tanácsolom azt embereknek, hogy ne etessétek, az a válasz rá, de szereti, eszi, és lehet benne igazság, hogy talán szereti is valamelyik nyúl, de meg eszi is. De az a lényeg, hogy a benne lévő keményítővel kinyírjátok a nyulaitokat. És ezért van az, hogy panaszkodnak, hogy nem párzik a nyúl, persze be van hízva, nem látszik külsőleg, vagy pedig nem tudja, hogy mi lehet a baja, mert csak ül a nyuszi, és úgy gubbaszt, és ő semmi rosszat nem adott neki, be volt oltva, úgy csinált mindent, ahogy én mondtam, és amikor rákérdezek, és mennyit enged, nem sokat, csak amennyit megbír enni. És itt a baj. Tehát miért nem szabad etetni, tehát most akkor egy kicsit, hogy miért nem szabad etetni a búzát és a kukoricát. Mint említettem, igen hizlalnak, és hatalmas bennük a keményítő tartalom. Most lényegében az, amikor keményítővel etetjük a nyulat, tehát olyan tápokkal, vagy pontosabban olyan terménnyel, akkor egy idő után a nyúlnak az emésztő rendszere egy bizonyos mennyiség után már nem tudja feldolgozni ezt a rengeteg keményítőt. Ez a felhalmozódik a szervezetébe, ez az anyag, és lassan, de biztosan eléri a vékonybélen keresztül a vakbelet. A vakbélről már beszéltünk egyszer-kétszer, hogy ott vannak benne a leghasznosabb bacik a nyúlnak, ami segíti neki a megfelelő emésztést, mert a nyúlnak különben nincs olyan gyomorrendszere, gyomorsava, mint a többi állatnak. Éppen ezért ez a vakbélből kikerülő baktérium ad neki egy lehetőséget, hogy egészségesen tudjon emészteni. Lényeg az, amikor a keményítő bekerül a vakbelébe, akkor mérgező anyagot kezd a vakbele ennek a hatására termelni. Tehát lényegében mit csinálunk a nyulunkkal? Mi mérgezzük meg. Nagyon fontos, hogy lehet búza az étrendjébe, 10%, 5-10%, mert az is egy hasznos kiegészítő, tehát a keményítőre is szüksége van a nyuszinak, de csak nagyon minimális mennyiségben, és a kukoricánál is télen még lehet 15%, akár 20% is kitehet télen az étrendjéből. Hiszen télen ő az étkezés alatt, amit megeszik, a kaja miatt nem pusztul el, a kaja miatt nem fagy meg, azt alakítja át olyan energiává, amit őt megvédi a hidegtől. Értitek? Tehát ha eddig etetted is, akkor kérlek mától kezdve nagyon óvatosan, nagyon minimálisan etesd a nyuladat.
De most visszatérve a zöldségekre, mik azok a zöldségek, amit tilos adni a nyuszinak? Hát először is tilos adni a borsóféléket. Mindenféle borsófélét ki kell teljesen iktatnunk, mivel a borsónak puffasztó hatása van. Ugyanilyen borsóféle a lencse, és a borsónak, ugye a zöld borsónak van a héja is, azt se adhatjuk, annak is puffasztó hatása van. Az összes babfélét, tehát passzújfélét, mindent ki kell iktatni, mert ezeket tilos etetni a nyulakkal. Ami fontos, hogy nagyon könnyen fel fognak fúvódni tőle, és mérgezést kapnak, ugyanúgy, mint hogyha méreggel etetted volna meg. Továbbá nem szabad etetni a nyulakkal káposztaféléket a zöldségek közül. Ugye most már lassan minden kertben lesz június-júliusban már káposztafélék, salátafélék, és a többi. Figyelj, nyugodtan hajtsd a komposztra, nyugodtan dobd a tyúkoknak, bocsánat, ők igenis meg fogják enni, és nekik jót tesz. De a nyulak étrendjébe ne legyen benne se a káposzta, se a fejes saláta, brokkoli, karfiol szintén káros rájuk, mivel továbbra is ezeknek is puffasztó hatása van. Ha szoktál passzújt tenni, meg gondolom szoktál, és tudjátok jól, hogy vannak emberek, akikre extrán hat a passzúj, tehát ugye rengeteg felpuffasztja a B-rendszerét, és férj-feleségnél már sok esetben ez vállóokot is eredményezhet, és bármennyire szereti a férfi mondjuk a babféléket, a feleség nem főz, mert tudja, hogy utána a férje szétszellenti a házat. Tehát képzeljétek el, hogy akkor, ha terád így hat ez a babféleség, akkor egy olyan állatra, ami eleve ellenség ennek a babfélének, hogy fog hatni. Ő bele is pusztul. Te jókat nevetel rajta a szellentéseken, de a nyúl nem. Ő nem fog tudni szellenteni. Tehát figyelj oda ezekre a dolgokra. Tiltó listán van még az almának a magja is, tehát ha almát nyugodtan adhatsz neki, de a magot azt nem. A burgonya, tehát a krumpli és a hagymafélék is, tehát fokhagyma, vörös hagyma, még a hagymának a szára is, ennek szintén puffasztó hatása van a nyúlra nézve. A burgonyának szintén ami problémát jelent a keményítő, de megint csak a burgonyára visszatérve, krumplihajat adhatsz neki télen, ha nagyon muszáj, ha nagyon szeretnéd, megmosott állapotban, csírátalanítva, de nem teheti ki az étrendjének csak maximum megint csak a 10%-át. És ugye akkor ne ragd úgy össze, hogy ebből 10%, abból 10%, tehát háromféle tiltó dolgot összerakod, tehát azt adol neki télen tengerit, búzát, meg krumplit is egyszerre, az már 30%, az már meg fogja terhelni egy egyszeri étkezésnél az ő B-rendszerét, főleg ha napokon keresztül így étetett. Tehát figyelj erre oda. A paradicsom adható a nyúlnak, az érett paradicsom, de figyelj oda, hogy óvatosan abból is. Abból is óvatosan és érett paradicsom legyen. Tehát akkor káposzta, tilos adni a nyúlnak levelét, torzsáját, bármiét. Azért is tilos, mert nagyon szereti a káposzta magába szívni még az összes olyan méreganyagot, amivel csak élete során, növekedése során találkozott, és bár rengeteg eltűnik belőle, de az pont, ami benne marad elegendő az, hogy a nyuladnál egy kis mérgezést okozhasson. A brokkoli, a karfiol, a borsó, mondjuk, hogyha sok otthon nem tudom, kedvenced van, és szeretnének egy darab narancsot adni, ne tedd. Semmiféleképpen sem mandarint, sóska, ne add a nyuladnak, a sóska levelet. Ha belekerül a réti szénába a sóska, mert ugye szokott a réten nőni, az nem lesz vele probléma, de ha te nagy mennyiségbe adod neki, tehát rendszeresen, az viszont igen. A hagymát szintén kerüld el, illetve hát ha avokádód lenne, bár az avokádó Magyarországon nem egy megtermő gyümölcs, és illetve igen drágába kerül, de ha mégis a házi kedvencednek akarnál kedveskedni, ezzel szintén azt mondom, hogy ne tedd. Oké? Hát ezek a növények sok esetben vagy a karalábénak a levele, vagy maga a karalábé, az egy minimális mennyiségben adható, de az is inkább, hogyha sajátod. A murkó, vagy sárgarépa szintén adható, de csak akkor, hogyha a sajátod. Ezekre nagyon figyelj oda,
mert a május időszakban és a nyári időszakban sokszor a kertből az ember felhozza, és látja, hogy a nyulak milyen előszeretettel eszik, mert ingyen van, inkább dobd a tyúkoknak, vagy dobd a komposztra, ne sajnáld, mert több kárt fog okozni, mint hasznot. Figyeljetek, lehetséges, hogy te már évek óta etetsz ezzel. Eddig szerencséd volt, én nem mondom, hogy ne etess vele tovább, hogyha te annyira szeretnél, hiszen egyéni jogod. De mivel, hogy ezek valóban károsak, ez olyan, mint a dohányzás, tudod? Vagy mint a narkó. Tudod, hogy káros, mégis vannak, akik rászoknak, aztán belepusztulnak, vannak, akik le tudnak szokni róla, valahogy én így tudnám mondani, hogy a rossz szokásokat is valahogy így kellene letenni, hogy ha eleve mondják, hogy rossz, és tapasztalat is azt mutatja, hogy káros, de lehet, hogy te még nem láttad annyira károsnak, de soha nem volt olyan szép nyulad, mint a szomszédnak, vagy a másiknak, akkor gondolkozz el rajta, hogy lehet azért nem volt, mert én etettem ezekkel a dolgokkal, a szomszéd meg nem. Hát köszönöm, hogy megnézted a videómat, köszönöm szépen, hogy itt voltál, kérlek, ha tetszett, amit mondtam, akkor lájkold, és természetesen kövess be. Reméljük elérjük a 3000-es követési tábort is, és ha szeretnél, akkor tag is lehetsz a csatornámon, nagyon kedvező tagsági feltételeket kínálok, de ami fontos, hogy ez a tagság főleg arról szól, hogy ha tényleg annyira hálás vagy, hogy szeretnéd támogatni az eddigi munkámat, akkor a legminimálisabb összeggel is támogathatod. Ezért én nagyon hálás leszek érte. És nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál, legyen szép napotok, sziasztok!